Sziasztok! Beregszászi fűrj és nyúltenyésztő vagyok. A mai videóban egy helyzetjelentés lesz. Ugye augusztus 13-a van, és ebben a hónapban még nem volt helyzetjelentés. Mindenképpen fontos, mert kértétek, hogy legyen, úgyhogy éppen ezért szeretném most ezt megcsinálni, de előtte egy picit szeretném, hogy gyönyörködnénk a tájba. Mert mint látjátok, gyönyörű szép itt a hegylábánál, nem tudom mennyire fogja a videó ezt visszaadni nektek. És ami érdekesség még, hogy ezen a hegyen, ez most ment le a tévében, megtalálták egy ókori várnak a romjait, ami még, ha jól emlékszek, 1200 és 1300-as években volt itt vár építve. Most meg nem mondom pontosan, mert gyerekkoromban többször voltam itt a hegyen, de azt hiszem a másik oldalán, a Beregszász felőli oldalán, tehát a városnak a belvárosi részén vannak ezek a váromok. Mi sokszor elmentünk emellett a kövek mellett, nem tudtuk, hogy egy ilyen sánc, azt hittük valamilyen katonai építmény, csak azt is láttuk, hogy valamiért ez egy nagyon régi építmény, de na, nézzétek milyen gyönyörű a táj. Csendes, nyugodt utca. De haladjunk, és mondom is, hogy hol tartunk. Ugye 2025. augusztus 13-a van. Hát egy hónap alatt én úgy gondolom, egy picit azért fejlődött a gazdaságom. Szeretném ezekről egy pár szót ejteni, megmutatni nektek. Először is nézzétek lassan, de biztosan érik a szőlő. Ez a szőlő itt francia tízes. Már itt a szélén kezd édesedni, ahol a nap folyamatosan éri, de körülbelül ilyen augusztus 30-a környékén már ehető lesz. Itt van egy 2 évvel ezelőtti ültetésnek az eredménye, meg nem mondom mi a szőlő neve, nem értek hozzá annyira. Itt pedig szintén. Nézzétek mekkora fürtök. Sajnos csak egyszer volt permetezve, aztán most másodjára. Méghozzá a fakórothadás vagy szürkerothadás ellen. Mint látjátok, már elkezdte a munkáját ez a betegség a szőlőbe. Viszont már érnek a szemek, és még egy pár nap is fogyasztható. Kicsit így esztétikailag csúnya lett, de viszont nagyon finom szőlő. Persze meg kell ezt majd mosni. Ez pedig sokan kadarka szőlőnek hívják, de ez valójában nem kadarka, hanem kékfrankos, és azért is kékfrankos, mivel hogy, ha megnézitek, a kadarkának sokkal kisebbek a szemei, sokkal kisebbek a szőlőszemek, és teljesen más az ízvilága. Ez is hasonló a kadarkához, hogyha bort készítesz belőle, viszont sokkal édesebb és teltebb fürtök jönnek ki belőle. Itt most a szél megtépázta ezt az árnyékhálót, ezt majd visszarakom. Itt pedig szoktunk még szellőztetni így a napra, nem tudom, ti szoktatok-e ilyet csinálni, ilyen régi dunyhákat, takarókat napsütésbe kitesszük, és ott süttetjük 1-2 napon keresztül. De akkor mutatom először is a fűrjeket, mivel az jön sorba. Hát pont takarítottam, tehát ez egy 3, pontosabban 4 napos takarításnak az eredménye. 4 nap alatt a 10 vasketrecbe ennyit bírtak tojni. Most nagyon örülök neki, hogy megvan ez a kis rész, mert bár elég nagy meleg van most kint, de itt viszont körülbelül ilyen 25-27 fok van. És mint látjátok, nagyon nyugisak a fűrjek mindenütt. Szoktam fűrészport tenni, itt mutatom is. Látjátok? A tálcába. Mivel hogy felszívja a szagokat, és kevésbé lesz büdös, mert reggelente, amikor bejövök ide, szinte melbevág ezeknek a fűrjeknek az illata, de hát ne lepődjünk meg, hiszen nézzétek mennyi van itt. És ami érdekesség, itt össze van zárva 2 külön korosztály. Látjátok, hogy ki vannak nyúlva. És különböző fűrjek.
Tehát van közöttük texasi, van közöttük ugye Pharaoh, és van közöttük japán fűr, illetve, és nem jut eszembe annak a fűrségnek a neve. És ilyen bolondok szoktak így repdesni, most teljesen nyugodtak. Itt most jelenleg ilyen 200 körül, 150-200 körül van, mert most vágtam le belőle, tehát nem tudom pontosan a kicsikkel együtt. Illetve itt ezekbe, a 10 vasketrecbe most jelenleg 250 darab van, tehát 25 darab ketrecenként. Plusz be van téve a keltetőbe, próbálom megmutatni. Látjátok, ez tyúktojás. Ha minden jól megy, 20-a környékén fog kelni, akkor telik le a 21. nap. És hát nagyon örülnék, hogyha jó kelési arány lenne, mert ezeket terveztem, hogy decemberben is lesz vágni való fiatal pipihús. Úgyhogy ezeket szeretném, hogy kikeljenek, megnőjenek. Ide most be van tornyozva egy kis árpa, illetve a fűrjeknek az indítótáp. Ez most egy másik fajtával is próbálkozok, eddig ezt a kéket adtam, ami tökéletesen megfelelt és nagyon jó. Csak egyetlen egy komoly baja van, méghozzá az ára. Bár keverem, tehát nem tisztán adom nekik, de mégis ez grivnyába 670 grivnya, tehát ilyen 6500 forint egy ilyen 25 kg zsákkal, ez pedig közel egy ezressel olcsóbb. Na most, ha vesszük azt, hogy egy hónapban elmegy mondjuk 8 zsák táp, az 8000 forint megtakarítás, csak azért, mert másfajta tápot használok. De most próbálgatom ezt a tápot, hogy tojótápban tökéletes, a tyúkoknak, amit adok. Mert azzal is tudnék akkor spórolni, akkor leváltanám ezt a kéket erre a sárgára. Tehát itt tart a fűrjállomány, vannak most már el tudom látni a megrendelőket. Átlagosan 30 fűrnek a levágása, illetve megpucolása 2 óra hossza alatt megvan. Ez mindennel együttvéve. Tehát nagyon-nagyon hálás vagyok a fűrpucoló gépé, hogy megvettem, mivel nagyon jó befektetés volt. Pillanatok alatt megpucolja, csak a hőfokra kell figyelni. Most ugye azóta épült itt egy korábbi videóban láttátok egy ilyen füstölő. Ez most már lényegében kész van. Még nem hoztam be a akasztóhorgokat, illetve a kutya egy kicsit széthajgálta itt. Ez így néz ki. Hely van benne bőségesen, úgyhogy már ahogy lejjebb fog hűlni az idő, akkor megkezdem a füstölést. Most egy vietnámi disznót akarok venni, és annak meg kipróbálni a húsát. Az igazság az, még vietnámit nem kóstoltam. Nem olyan rég a szomszédtól vettünk egy olyan disznót, aminek az egyik fele, tehát ilyen keverék volt, mangalica és fehér disznónak a keveréke. Hát a szalonnája az rettentő finom volt, illetve a húsban mondjuk az is olyan jó volt, de a szalonna az nagyon finom, és amit kiolvasztottunk zsírt belőle, szinte kívánva ettem a zsíros kenyeret, hogy jó vastagon kentem rá. Annyira jó volt. Úgyhogy mindenképpen javaslom, hogy egyszer kóstoljátok meg a mangalica zsírt, de ezt azoknak javaslom, akik szeretik a zsíros kenyeret. Most ami jó hír még, hogy sikerült beszereznem az egész évre való széna és szalma mennyiséget. Itt most láttok, ezt tegnap hozták, tegnap pakoltuk be. Nézzétek, nem tudom mennyire adja vissza, de teljesen zöld. Nagyon jó idő jött rá. Ennyi volt, sajnos 100 bált rendeltem még, de csak 50 érkezett meg, mert ennyi jött le a kaszálás után. És ugye a padra felpakoltuk, viszont sikerült 70 bál szalmát is beszereznem, és még azelőtt 50 bál szénát, úgyhogy most van 100 bál szénám, és még egy eresztésre várok, tehát ide még az őszi széna, ha sikerül, akkor még fogok legalább 50 bárt kapni. Hát nem tudom a videó mennyire adja vissza, de ez egy hatalmas nagy pad, és ez végig van pakolva szalmával, szénával, és még mindig van hely. És ez pont az, amire vágytam, pont az, amiért belefektettem ezt a pénzt, hogy legyen meg, hiszen az volt a cél, hogy ne kelljen attól félnem, hogy szétázik a fólia alatt
a szénaszalmám. Sajnos raklapokat nem sikerült vásárolnom, úgyhogy majd jövőre fog a szalma alá kerülni, meg a széna alá a raklap, és nagyon gyorsan kellett felfele pakolni, mert nagyon-nagyon kevés segítséget tud manapság az ember találni, ha bármit akar csinálni. A lépcső az idén még mindig elmarad, úgy néz ki, hogy anyagi kapacitásom nem nagyon lesz rá, úgyhogy ott vár a tűzifa, meghozták a tűzifát, illetve itt van most rengeteg munka számomra, mert ahogy pakolgattunk, hát a lomok folyamatosan egyre hátrább kerültek, hogy valamilyen pofája legyen ennek az udvarnak, és hát bizony, itt egy kicsit el van hanyagolva, rengeteg vashulladék van itt, amit most azért nem vitettem el, mert nagyon-nagyon rossz ára van. Várom, hogy egy kicsit jobb ára legyen, és akkor majd van ilyen vas átvevő hely, ahol leadom. Nézzétek, mekkora egy nagy trágyacsomóm van. És megkérek mindenkit, aki a lomért el akarna ítélni, hogy ne ítéljen el, de egyszerűen ez most hatodrangú volt, hogy itt rend legyen. Ez majd most lesz szabadságon megint augusztusban. Ha minden jól megy 20-ától, augusztus 20-ától, és akkor tervezem ezt a gyümölcsös részt itt rendbe tenni. Akkor lesz rá szabadidőm, illetve ezt a fát összevágni. Mint látjátok, már elkezdtem és gyűjtögetném magamnak a fűrészport, a füstölést, mivel ez mind olyan fa, amivel lehet füstölni, tehát kemény fa van közötte, akácfa, tölgyfa, illetve bükkfa és kőrizs. Itt is van. Illetve mikor ott csináltuk a fűrházat, lejött rengeteg szarufa, amit úgy elnézegettem, és még van közöttük jó, bár most megázott egy párszor, de szeretném ezeket kiszedegetni belőle, mivel tapasztaltam, hogy ez haszonanyag, tehát ezzel még lehet kezdeni valamit. És hát itt van még egy kis tűzifa, ezt így hozzák szekerenként, így lehet megvásárolni. Nem sok, tehát még vennem kell lesz, de ezt már magam össze fogom tudni vágni. Most nézzétek, ilyen a kert. Hát igényelné a paprika is a vizet, de attól függetlenül, hogy nem volt locsolva, csak Isten locsolgatta, mégis nézzétek, micsoda szép paprika fejek vannak rajta. Murkó, paradicsom, gyönyörű a paradicsom, most volt leszedve, a feleségem befőzött belőle körülbelül, hát azt hiszem ilyen 100 üvegnyit. Illetve, ami a legjobb az egészben, hogy ez saját, lejövök, kicsit megtörölgetem. Egyszerűen mézédes. Tengerink is a saját tengerinket tesszük, illetve ahol már le lett törve, ott lassan fogom lefele vagdosni és feletetni a nyulakkal a górét, hiszen megeszik. Mint látjátok, itt is van bőven parlagfű, hiába küzdünk vele szembe. Kaszáljuk, illetve vegyszerezzük, de sajnos újra és újra visszajön. Próbálkozott a feleségem dinnyével, mint látjátok, ez sárga dinnye. Azért van is egy pár, várjuk, hogy megérjenek, de még nem érik. És víz kellett volna nekik, sajnos a jelenlegi ásott kutam nem bírja azt a vízmennyiséget, ami itt is a rengeteg kicsike kis dinnyék, ami elegendő lenne ahhoz, hogy nyugodtan tudjunk ide is locsolni. Viszont terveztem egy kutnak a kútfúrást. Nézzétek, milyen picikék lettek a dinnyék. Terveztem egy kútfúrást, ugye arra is egy komolyabb összegkel, hát ez mind-mind pénz. Ugye aki társasházban lakik, az sokszor nem tudja megérteni, hogy ezek a pluszköltségek honnan is jönnek elő, meg sokszor az emberek, akik társasházban laknak, panaszkodnak a közös költségek miatt, de meg az albérletben, akik laknak. De itt, amikor csak egy járdát öntök, családi ház esetében, például betonból, annyiba kerül
majdnem, mint valakinek a lakbére egy hónapra. És oké, hogy az az én ingatlanomhoz tartozik majd, de mégis, tehát ezek nagyon komoly kiadások. És ugye itt Ukrajnában azért nem megszokott dolog, hogy az emberek hiteleznének, vagy legalábbis itt Kárpátalján a Beregszászi járásba. Nem hitelből csinálunk, veszünk házakat, hanem önerőből gyűjtögetünk, összedobjuk, ami van, és aztán és úgy építkezünk családi segítséggel. Nem, amennyire csak lehet, próbáljuk a bankokat kikerülni maximálisan. Mint látjátok, a szomszédaim is szépen, de biztosan készülnek a térre, ők is ugye állattartással foglalkoznak. Van ló, tehén, volt bárány, kecske, úgyhogy készülnek a térre. Itt a tyúkudvar is elég népes már, 67 tyúkom van csirkével együtt, ezekből már volt vagdosva is, illetve eladva is. Lassan megyünk a nyulakhoz, azt is mutatom, úgyhogy aki eddig csak a nyulakra várt, az még kérek egy kis türelmet. És rögtön mutatom. Nagyon hálás vagyok ezért a félereszért, mert ebbe a melegbe, nem tudom, így is nagyon nehezen bírták a tyúkok, meg ezért a fáért, hogy árnyékot ad, de anélkül, nem tudom, szerintem pusztultak volna belőlük elég sokan. És látjátok ott azt, amit szoktak kapirgálni, az már tiszta magházföld, tehát ősszel lehet itt leoldani a földre. Megyünk a nyulakhoz. Ezt szeretném még innen az egész részt eltakarítani. Ezt a nyúlketrecet teljesen szétbontani, mivel ez egy igazi egérfészek, ami azt jelenti, hogy hát nem egy csúcs kategória ez a nyúlketrec, ezt nagyon elcsesztem, amikor összeraktam. Nem megfelelően raktam a helyére se, és rengeteg egér tanyázik benne. Ez az, amikor felraktam januárban, hogy egérinvázió, hát innen volt, úgyhogy egy helyről 20-30 egér is előszaladt egy ilyen sorból, amikor elkezdtem pucolni. Hát most mind tenyésznyulak vannak benne. Itt vannak az XXL-es pannonok, 3 darab anya, plusz itt van egy külön vérvonalú anya, és egy külön vérvonalú bak. Ezek mind pannonok, ugye az XXL-es vonalnak az első vérvonala, majd erről egy külön videó lesz még hát lehet, hogy még a héten, vagy legkésőbb jövő héten. Ezek most mind tele vannak, de ezek mind át fognak majd, ki lesznek szelektálva, és át fognak kerülni ezekbe a ketrecekbe. Ugyanis ezekből a ketrecekből lassan, de biztosan, nézzétek milyen melege van, írtom kifele, vagy hát vágom lefele a nyuszikat. Folyamatosan adom elfele, most a héten is volt már 4 nyúlra rendelés. Ezeket innen vágtam le, most nem nézem, hogy fiú vagy lány, mind megy sorba. Ami már legalább 2 kiló hús van benne, az megy levágásra. Sikerült beszereznem a terménynek a jelentős részét, tehát gabona jelentős részét. Ugye a téli, ez itt a fűrketrecnek, az egyik ketrecnek a tálcája, be van áztatva, hogy tiszta legyen. Még ez nincs tele, mert ezt próbálom feletetni, mivel ez még tavalyi termény, de itt már mindenütt ezek a hordók, tehát van itt összesen 3, 4, 5, 6 hordó. Ezek már árpával vannak megtöltve, illetve meg van rendelve még búza, illetve még ide is fog menni tritikálé, illetve egy fél tonna zab, vagy egy tonna zab még fog érkezni. De lényegében már fel vagyok rá arra készülve, hogyha most egyik napra a másikra beütne a krak, akkor is egy ilyen 3 hónapig nyugodtan tudnám a nyulaimat etetni, még 2-szer ekkora mennyiséget is. Mint látjátok, melegük van, pedig itt aztán tényleg hűvös van, de szegények a 20 fok feletti hőmérsékletet már nem nagyon bírják. Egy nagy takarítás rájuk fér. Gondolkoztam is, hogy se férjek fel. Mondom, hadd lássátok meg, hogy milyen a valós mindennapok. Ugye hétvégeken van időm az ilyenekkel foglalkozni, vagy amikor szabadságom van.
mint ahogy lesz jövő héten is, és akkor állok neki a nagyobb takarításoknak. Ilyenkor úgy szoktam, hogy csak úgy mondva port hintek, vagy nem is tudom, csak azt csinálom, amit nagyon muszáj. Példát mondok, most hétvégén ez a ketrec lesz garantáltan kitakarítva, illetve ott egy, ahol át szeretném majd költöztetni abból a ketrecből a nyulakat, tehát nem fogom mindet sorba vinni. Mutatom a lepkéket is, milyen szépen nőlnek. 4 darab maradt a 6-os fialásból, illetve ezeknek az anyjuk is ugye elpusztult, de 2 zsanett, 2 szép lepke megmaradt. Pettyezésük is elég normális, úgyhogy meglátom, hogy milyenné fognak fejlődni. Még az ivarukat nem néztem. Itt pedig ugye a zsanett lett bepároztatva egy hófehér német óriással, és nézzétek, ezek mind sötét színűek lettek, tehát még véletlenül se lett közöttük egy fehér sem. Őket nem fogom tovább tenyészteni, ők csak simán húsba mennek, úgyhogy ha elérték a vágósúlyt, kivéve, hogyha nagyon szép szőrzetet és nagyon szép állást fognak produkálni, akkor esetleg bevonom őket a tenyésztésbe. Még ezeket itt rendbe kell rakni, ezt mindenképp. Itt 20 darab, ez a 20-as ketrec, ugye ez a nevelőketrec, ott az alsó részek üresek, illetve egy teljes sor üres, illetve van rajta egy kis javítani való, hiszen hátrágta magát az egyik nyúl a másik helyre, úgyhogy ott be kellett bujkálni, tehát lesz mivel foglalkozni. És a cél az, hogy majd ezt a félereszt egy kicsit meg akarom arrafele még nagyobbítani, de nem az idén, hanem a jövőre. Illetve ezt a nyúlketresznek a helyén, hogyha ez a nyúlketrec innen szétbontódik, akkor ott lebetonozom, és ide terveztem egy ketrecet még erről az oldalról, így végig, egy hatalmasat, csak direkt német óriásoknak. Méghozzá csak kétszintes lesz, és mindegyik fialtató fiókokkal lesz felszerelve, fialtató részekkel. Ide jön majd egy féleresz rész, ki fogom idáig engedni. De hogy még pontosan hogy lesz, de ez is csak jövőre tervezem, ezt már csak az Úr tudja. Hálás vagyok mindezért Istennek, hiszen Isten kegyelme és gondviselése nélkül ez nem jött volna össze. Megmutatom innen a tyúkokat is. Most egy picit visszaesett a tojás mennyiség, de hát nem is csodálkozom, hiszen ilyen melegbe, nézzétek, örülök, hogy egyáltalán összejön az a mennyiség, hogy hát napi 14-20 között, ami bőségesen fedezi a mi szükségleteinket, tehát az a havi 500-600 tojás, és még olyan 300-at, 400-at el is tudunk belőle adogatni. Úgyhogy van mit tenni, van mivel foglalkozni. Látjátok, itt is van egy csomó hulladék, amikor itt szét lett bontva ez a ketrec, ami itt volt tyúkketrec, és aminek a helyére újjá lett építve, ugye ez a füstölő, onnan jött ki ez rengeteg faanyag, úgyhogy ebből ki kell ezt válogatni szintén még a haszonanyagot, mivel piszok drága a fa, tehát ami felhasználható, azt fel szeretném használni, ami meg nem, azt meg eltüzelni. Úgyhogy lesz 10 nap szabadságom, szombat-vasárnapokkal együtt. Hát nem biztos, hogy elég lesz, de próbálok segítséget hívni, ha nem, akkor amennyit haladok, annyit haladok. Ott lesznek még a hétvégék. Hát Beregszászi fűrjés nyúltenyésztő voltam, itt tartok 2025, április, de hülye vagyok, augusztus 13-án. Van munka, folyamatosan, bőven, van mivel foglalkozni, aminek szintén örülök, hiszen ha az ember foglalkozik valamivel, akkor van is mihez nyúlni. Úgyhogy tervezem a következő nyúlkolbász készítést, remélem majd nézitek azt is, illetve aki szeretne kóstolót, és tudja, hogy hol lakok, az is ismer, az jöjjön, amikor kész van, nagyon szívesen, ingyen és bérmentve adok neki kóstolót belőle, leülünk, és megkóstolhatjuk. Szeretettel adom, úgyhogy nem fogtok utána csuklani,
hogy sajnáltam, vagy valami. Gyertek nyugodtan. Köszönöm a figyelmeteket. Ha nem vagy még tag a csatornámon, vagy nem iratkoztál fel, akkor kérlek, most tedd meg és iratkozz fel. Sziasztok!